hagyjuk, hogy kardérre hányanak! Ne hagyjuk! De miért is hánynák le a kardjukat? Azért! Én ma hüvelybe dugom a kardom! Csak akkor nyomom vissza a viszket! A viszket kapok! Tette! Állítsuk a törvényt a mi oldalunkra! Kössenek ők belénk! Én majd vigyeztem rájuk a számot, értsék, ahogy akarják! Vagy ahogy megy! Én tartok nekik egy kis bemutatót! Bemutatom az egyik ujjamat! Na nézd csak nem nekünk mutogatsz! Mutogat! De nekünk mutogat az úr! Velünk fel a törvényt, hogy ilyet mondok! Nem! Nem oda mutogatok! Csak úgy mutogatok! Akarsz valamit? Akar! Én nem! Tőled ne! Akarsz valamit? Mert régen akkor gyere rá! Mit gyógyítsa meg? Építsön! Ti csak menjetek!
Hitemre, kiderítem, mitől borús a kedve. Jó padja, légy gyontas, még nagyon nap, sok szerencsét. Menjünk, jöjj asszonyom. Olyasmit is el tud olvasni az úr, amit lát az úr. Ha ismerem a nyelvet és az írást. Egyenes beszél.
Pácsak! Add ide! Anselm gróf, felesége két leánya, a szinyor Martino és szép húgai. Szép húgai. Utra még jó. Özvegye, szinyor... Mi? Placen? Placencio. Placencio. Szájus kuzinja, Mercutio és Valentin az öccse, nagybátyám és női hozzátartozója, szinyor Valentino, szinyor Tibált. Házom hozzám! Szép Róza! Hozzám a híres gazdag Capuletti-kun, és ha nem a Montagu család tagjának. Hol várják ezt a biztosításosát? Hol lesz a... Akkor tessék eljönni hozzá! Ki a... Benci! Így kellett volna kérdezni. Benci! A ház a gazdámé. A gazdám a híres gazdag Capuletti-kun, és ha nem a Montagu család tagjának. Nem tizelnék magunkat mi van! És valójunk! Akkor tessék eljönni hozzá! Benci! Menjünk el! És vesd össze szépen arcát a többivel, még magunkat mulatjuk! És varjúnak fog tűnni a tartyunk! Veled megyek, de nem, hogy őket lássam. Hol a lányom? Csak benne gyönyörködni. Senki más. Becsben álló hölgyük Veronában fiatalabban, mint te. Anya lett már. Szó, mint száz. A délceg Párizs gróf szemet vetett rád. Szépen erre az kisasszony, szép érzem. Hát mit gondolsz? Tudnád szeretni Párizs? Itt lesz a vállam este. Láthatod is. Gyönyörködj ifjú arcában a könyvben, amit a szépség tűzájával írtak. Böngél. Aztán olvasd össze jól, a sok szép vonás egymásban, mint ha jól. És amilyen könyvben homályos talán, az láss személynek jegyzett oldalát. Tartalmas könyv, formás kinézet, mindenki osztja ezt a nézetet. Ha te vele mindenben osztozol, úgy adsz, hogy közben nem fogyatkozol. Nem ám! Sőt, inkább még vastagabb lesz. Egy szóval. Kiengedem felé szemem nyilát, amit anyám s az illem engedi, és remélem, hogy meg fog tetszeni. Menjünk! Júlia! A gróf várre áll! És boldog napot, boldog éjszakát! És most mondjuk egy belekül beszédet, hogy állítsuk be szó nélkül, csak úgy. Az ilyen szócirálda nem divat már.
nincsen bekötött szemű kupidónk, aki festett kis játékfanyilával ijesztegetné a szente hölgyeket, és nem rögtönzünk szájjal olvasott előbeszédet Andrénkos után. Ne is sejtsék, hogy ki vagy ide. Vagy én. Csak elropunk egy táncot, és ágyújj. Hagyj és látják! Én lopni nem fogom! Borús a kedvem, hadd vigyem a fényt! Várj! Melkuci, majd megtáncoltatunk. De könnyen vagy könnyen? Nincs könnyen. De húzhatsz nyugodtan könnyű léptű tászcipőt. Engem nehéz szíven földre húz. Szerelmes vagy? Jaj. Vedd kölcsön egy kicsit kupidó szárnyát, azon suhany. A nyilván rajta túl nagy sebek. Kupidó! Hogy tudnék lehet túl sebek? Kupidó! Szárnyos szegetlen hozzájak a magasba, a szerelem súlyos terhenyő. A te nyomod majd! Rajta lesz teher! Nyugi szegény sebezhető virág! Sebezhető virág a szerelem. Csupa több is a szára. Ő sebez meg. Ha szára szúr, szúrd vissza, ha mered. Nem fog tovább meredni. Lekonyul. Ha nem jössz tűzbe, hát bepácolódsz. S nekünk-e kirántanunk a pácból, miben besózva ázoló te marha, te ponty! Gyerünk, ne lopjuk a napot! Már este van! Úgy értem, kedves úr, ne despedjünk, ne húzzuk az időt! Értsd el az értelmét? Ne légy kekec, mert még ötérzékednél megrekedsz. Én értem, hogy értelmük a várat. Én is érzem, hogy nem kéne elmennünk. Miért is? Volt egy álmom ma este. Nekem is. Igen? És nekem mi? Hogy az álom, mint hamis. Hogy hazudhat ki ágyban szentelek? Látom, Máv királynő volt veled. Ő a tündérek között a bába asszony. Akkor csak akár egy városi főtisztviselő kis ujján a gyémánt. És egy pöttök kis fogat húzza őt az albokúrán végig éjjelente. A hintója egy üres mogyoróhé, amit a tündérek bognárai készítenek. A mókus és a szú. Minden külvegy egy kabócalám, és szücske szányból készül a tető. Lehellett rögő bókháló a szűrgyhám, és a gyeplő derengő holcsugám. Így hajtál a szerelmesek fejében, és álmuk szerelem lesz. Udvaroncok térdén, és álmában mind pukeddizik. Ügyvédek ujján, akik honoráriumról álmodnak rögtön. Hölgyek ajkain, akik már is csókul álmodnak. De őket tűrében már herpesszel keseríti, ha lehelletük édesség szagú. Ő az. Aki a lósörén befonja éjszaka. Összekócolja kincsünket bogokká. Mit kifésülni, bal szemegcse lesz. Ő a lidérc, ki meghágja először a lányokat, kik a hátukon feküsznek, hogy a teherhez hozzászokjanak! Ő a egzekúció! Beszélsz itt a semmiről. Igen. Mindez csupán álom. Álló beszéde! Amikor rest adj szüleményeit, csalódó képzelet alkotja őket, a levegőnél vékonyabb anyag, szeszélyesebb a szélnél, mely ma még észak fagyott szívének udvarol, de onnan dúlva-fúlva elszerel, s a harmadhintő télhez pártol át! E szél sodort el messze minket is, már esznek! És mi későn érkezünk. Tényleg korán. Érzem odafönt. Valami végzet függ a csillagokban. Gyerünk! Úgy van, gyerünk! Ja! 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 Ja!
viseltem maszkot élő. És tudtam szép fülekbe sugni ezt, azt mi mosolyt csalt a szép ajtokra rég. De hol van ez már? Ennek vége! Vége? Üzletes jó ura! Fiú! Szemét! Meggyalázna ez a hitvány kéz egy szent oltárt. A bűnömért vezetlek. És ajkam ez a félszeg zarándok, kés csókkal lefölölni nyomát kezemnek. Kedves zarándok, ne bántsd a kezed, ha mit tesz, csak buzgó ártat. A szenteknek is adott kezet az úr, azzal váltanak kegyes csókokat. Miért? Szája nincs a bárdon szerzetesnek. Van, jó zarándok, azzal mond imád. Akkor hát, drága szépen, könyörgök, mesdek. Mit kezünk tesz? Csinálj azt a szát. A szem nem mozdul, úgy szól rád kegyet. Nem mozdulj hát. Mi bajt a mémát remek? Levette ajkad ajkamról a bűnt. Akkor most ott a bűn az ajkamon. Bűn ott? Ó, édes fölbújtó. Add vissza bűnem.
A csókot tökéletes! Júlia! Júlia! Anya! Az anya? Jaj! Ki az anya? Hát ki lenne? Ő az úrnő itt a házban. Ellenségemnek adtam szívemet. Oh, gyere! Ki az ott? Az? Nem! Az! Ott! Az! A neve Rómeó. És mondtad, ősi ellenséged egyetlen fiú. Itt jött és átugrott a kerfalon, Merkúció, szólj neki! Megidézem. Rómeó! Hús, vér, láng. Szerelmes. Őrült. Jelenj meg itt súholját testesülve! Csupán egy rímet mondja kedvemért. Kiálts föl! Mondd gyönyörcsöböl, álmodlámor, szeret perec. Szólj egy kedves szót Vénusz nénihez. A gyengén látó kisfiát becézd, aki úgy merült egyszer egy királyt, hogy az a saját anyjában egy szerelmes. Ez nem mozdul, nem hal. Ez meg se rezzel. Halott szegény majom! Hát fölidézem! Hívlak Rosalind csillogó szemére, nyíló ajkarról, lágy combjára, formás lábára, és a köztük fekvő harmatos ligetre. Jelenj meg itt saját valódban! Gyere! Behúzódott a fák közé, és a szeszélyes éjjel cimborál. Szerelme vak. Barátja a sötét. Ha vak volna, sose találom a célt. Egy almapának gyömbök ügyögél most, s olyan gyűrösnek véli kedvesít, amit a szokjájukba rejtenek a lányok. Rómeó, miért vagy te, Rómeó? Bárhol öregy alma két feleste bent kukadsz. Menjünk! Jó ét! Vár az ágyikóra! A föld madrucnak túl kemény! Hé, megyünk! Hagyjuk az egészet! Az nevet a sebet ki, sose érzed. Thank you.
az én szerelmem. Hova tudná, hogy ő az? Beszéld egy mukocsot! Oh, hajnek! Beszél! Ó, oh, Rómeó, miért vagy te, Rómeó? Tagadd meg apád! Tagadd meg neved! Mert esküdj meg, hogy szeretsz, mint halál, és én Kapuner nem leszek tovább. Hallgassam ezt tovább, hogy válaszoljak! Csak neved ellenségem! Te vagy, ha mondták a tempírának is. De mi az, hogy úgy mondtad? Se kéz, se láb, se arc, se más emberhez tartozó valódi rész. Válasz más nevet. Mi a név? Rózsának nevezek, ha máshogy hívnák. Épp úgy iratoznak. És ha Rómeót nem hívták Rómeónak, épp úgy mindenság. Tökéletes maradna a tóra. Nesd be a nevem. Nem vészve. Ruhádoz. És csöpjük. Fogadjál engem. Fogadom, úgy lesz! Hívj kedvesebben, és a többé nem leszed Rómeó. Ki vagy? Nincs nevem. A nevem utálatosan lett nekem. Nem Rómeó, és nem Rómeó. Egyik sem, hogyha nem szeretnél. Túl könnyű Révának a lászkéből, leszek kényes, feszélyes és ideg, hogy ostrom olyan ideg, de úgy leszek azoknál, akik szárnyitákból kérek magukat. Tartózkodóknak kellett volna lennem, de óvatlanul hogy fülek valatára nem volt, amit érzek, hogy bocsáss meg! És a hajlandóságon könnyűségek, amit napvilágra hozott ez az ég. A fényeséges holdra esküszöm, ami a fák hegyét esküszöm. Mire esküdjek akkor? Semmire. Vagy esküdj meg bálványom áldatott kedves szép istenére. Ő magad. És elviszem. A szívem valam is. Inkább ne esküdjek. Ne. Kedves vagy nekem, de ez a... Rígy. Nincs kedvemre, kedves. Túl hirtelen, túl elhamatodott. Mint a villám életűnik, mire kimondjunk villámlik. Virág fakadtán szerelmük rügyében, amikor majd legközelebb találkozunk, jó itt. Most így menjek el? Még? Mit vársz tőlem első éjszaka? Szerelmi esküt. Esküvő cserébe. Mielőtt kérted volna, már odaadtam. De bár csak újra az enyém lehetne. Visszavonnád szerelmem? Miért? Hogy magamtól odaadjam meg itt. Megyek oda! Légy hű, szép voltam. Várj itt kicsit. Mindjárt jövök megint. Thank you.
este. Attól félek, én mindez csak álmodom. Szép lenne ez, hogy valóságos legyen. Holnap elküldök hozzád valakit. Üzent meg általa az esküvő hol és mikor legyen. És én minden kincsem lábadhoz teszem el. És követve bárhová, mint férjem. Megyek már! Hogyha más szemlék vezérem, úgy arra kérlek. Jövök már! Jó küldessek hozzád. Mondd! 9-kor. Pontban, 9-kor. Oh, 20 év van addig. Elfelejtettem, hogy miért hittalak. Hogy lehet itt, amíg eszedbe jut. Csak újra elfelejteni. Hogy itt állj, azon tűnöd, hogy milyen jó veled. És én el nem tűnök, csak állok, mint egy tűnő. Szóban annyi édes kín lakik, hogy mondogatnám neked hajnalig. Thank you.
Bocsán, nem! Hát itt a magyarázat! Rómeont nem is látta ma az ágyat. Nem aludtam. Ébren talált az álom. Isten megbocsásson. Tán Rosalinnal voltatok ti ketten? Ne! Azt a nevet már rég elfelejtettem. Helyes. Helyes. De akkor merre jártál? Elmondom. Ellenségem asztalánál dőzsölteni. Mindig ellenem. Váratlanul, hogy megszűkjönni vele. Hogy megszűkjönni vele. Majd mindkettő se. Csak a te balzsak az úgyhogy. Figyelj! A virágnyelven gyomsz neki, az úr se tud neked segíteni. Mondom így! A békjó szentatyám Kapulett egy királynak rakta rá. És még éppen én ő hozzá. Ő akik kötődik én hozzá. Egy szent kötelék hiányzik még. A házasság! Jóságos Szent Ferenc! Hát ez fordulat már! Hát Rosalind, akiért annyit zokogtál, őt egy csapásra már is elfeledted? Máriára! Még el se szállt felhőnyi sóhajot! Fülemben még ott cseng sok jajot, ott arcodon egy régi könnyoma, nem volt még idő felszáradnia. Minden, mi hajtott tegnap égve téged, Rosalinért volt, az mind semmi vélet. Hát, hogy ne ingra meg sok gyenge nő, ha már a férfiakba sincs erő? Korholtál sokat a Rosalin miatt. A rajongásodért korholtál! Azt mondtad, szerelmem, tenessem el! De nem, hogy újatás helyette fel! Ezt szeret engem! A másik nem szeret. Szemét kinyitja, hogy felszárítsa az éjj harmadot. Százarcú, ó, a gyógyító elem, mi fűben, fában, kőben van jelen. Mert nincs a földön semmi oly gonosz, ami a földnek semmi jót se hoz. És nincs a földszínén oly tiszta jó, mi semmi rosszra nem használható. Olykor a jó szándék bűnt követel. Bűnt szentesít a jó kimenetel. Emberben és virágban egyaránt a jó és a rossz király a vert tanyát. És amelyben győz a rossz király, a halál hernyója felszabálja. Hogy segítsek neked, van rá okom? Ki tudja, tán Frigyeteknek hála a két család megbékél valahára. Kiesik okolás! Megbotlik az, ki túl gyorsan rohan. Urakúj, Borgó, ménkübe van ez a Rómeó! Haza se ment az este! Az apja házában nem beszéltem vele! Az a éves halovány kőszívű cafka, az a Rosalind! Úgy meggyötri, hogy belesáll túl! Szegény Rómeó nem él már! Ledöfte egy fehér fruska fekete szeme! Fülébe furodott egy szerenál, szíve céltáblájába a vaksi kis íjász gyereknyila beleállt. Itt jön Rómeó! Magán, már csak régen ő. Ki van fülézve, mint a szárított erény. Ó, ember, hogy halott? Verslárokójától betartozol egyjei. Laura az ő hölgye mellett egy konyhalány. Divo egy szotyka, Kleopátra cigánylány. Heréna, heténa, héro, zéro, kisbe, meg csak egy kékszemű, kisbe. Bonjour, monsieur Rommel. Francia ütközel a fontos bugyogónak. Tegnap nem volt ennyi francia elegancia a távozásokban. Jó reggelt, mindkettőtöknek. Miért? Hogy távoztat meg? Angolosan. Rendkívül angolosan. Miért várjon jó meg? Nagy fontosságú ügyben jártam el. Ilyenkor az ember hajlamos megfeledkezni a formaságokról. Ha, sejtem én, miféle formaságokban voltál te feledkezni hajlamos. Berdén nézel rám. Tegnap egyenes volt. De kalla most! Ne tágítasz, látom. Én nem! De tágítottál, amikor célba lőttél a ferdek is nyilattal. Ezt jól kiötöltek. Én jól kiötöltem, te jól behatoltál. Kezdve
kezdek besokalni. Húzzunk meg egy határt. Jó, jó. Nem húzlak tovább. Jobb is, hogy te nem akarsz velem újat húzni. Hú, állj közékben, Mólió. Nem bírom vele a lépést. Akkor jobb, ha meghúzom. Te meg jobb, ha gyorsan elhúzol, mint a vadliba. Ez nem volt szép húzás. Csak perlibát mondtam, az volt a hiba. De ha más lett volna a tréfa tárgya, mondjuk egy látszósú fehér kacsa, annak már lett volna a kecse. Csak hiszem, te vágulnál. Ej, te gácsér, megcsípnek ezért a gáncsér. Ne csípes ő a csipa. Jobb szeretem a csípőset. Mint a csöl vagyunk. Gágágá, csak sok a szósz. Neked jár a szám, mint a kacsa segge. Gyorsabban nyelvez, mint egy farkaló. Hát te farkasz? Azt hittem, az kacsa. Hát nem jobb ez, mint a szerelmen szomorodni, ha? Most újra rámenős vagy, most rímelős vagy, most Rómeós vagy. Ez a nyálas szerelem olyan, mint valami hatalmas lógónyelvű bolond, aki mindenáron bele akarja dugni a csörkőjét valami lukba. Hagyd abba! Hagyd abba! Én mikor kezdek beindulni? Igen, mert túl hosszúra nyúlik a mondókát. Nem, nem eresztettem volna bőlére. Már épp kezdtem a dolgok mélyére hatolni, betűnni a lukat. Az elbeszélés. Bolond lyukból, bolond szélfúj. Gia! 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 Urak! Luk! Olaf! Péter! Igen? A legyezőmet, Péter! Hogy az arcát elfűtje vele, Péter. Mert a legyező az ő szebbi korcája. Jó reggelt, fiú. Jó estét, kis kezit csókolom. Már este volna. Kétség kívül, hiszen az éjfél pöckén matat a mutató. Nem szégyeli magát, hát miféle ember maga? Olyasféle nemes asszonyság, akit a jóisten a maga megcsúfolására teremtett. Hát ezt jól mondta, hogy a maga megcsúfolására. Fiú, meg tudnám mondani valamelyik ők, hogy hol találom az ifjú Rómeó? Én megmutatom. De az ifjú Rómeó idősebb lesz, amikor megtalálja, mint amikor még kereste. Legifjabb én vagyok ezen a néven. Nagyon deré. Jobban nem is mondhatta volna. Ha maga csak ugyan Rómeó, négy szemközt kéne beszéljek magától. Szobára viszi! Szobára viszi! Egy kerítő! Egy, kettő! Mi van, nyulat fogtál? Öreg nyulat, de nem vén nyulat! Olyan, aki még nem vélheti az útjátokat! Egy, kettő! Feltes meg a nyúl, ha az élete konyul, mondzál emi korba, ha lép át, de fűnki az élet. Répa, a lupa segítsa a répát! Rómeó, jössz a vadékhoz! Nálatok emélemünk! Hogy utálatok emélemünk! Ége hagy a hölgyem! A néni! Egy madonna! Ége hagy a prima donna! Gia! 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 Megbocsásson, de ki volt ez a fráter az alfári tréfáimból. Próbálja csak még egyszer rajtam élesíteni a nyelvét, hát én majd lebonyítom a kedvét, akármilyen kemény legény. Vagy ha én nem kerítek olyat, aki igen. Arcátlan fejér, nem vagyok én a cappája! Te is tokázott és hagyott, hogy minden jött meg rajtam pöpölőkön. Én nem látom, hogy bárki pöpölődött volna asszonyamon. Látom, a füstét előkaptam volna a pöpölőmet én is. Mondottam az én Julikát fölhatalmazott, hogy tudakolózzak magánál. Azt nem mondhatom ki, hogy mit mondott, hogy mit mondjak, de előbb meg kell, hogy mondjam. A maga fiam, a bolondját járatja vele, hogy mondani szokás, az rendkívül gyalázatos dolog volna, hogy mondani szokás, mivel hogy az én Julikám fiatal még. Ha a gonosz tréfát tetszik vele űzni, az az én Julikámmal szemben nem éppen komikfó viselkedés, hanem nagyon is gyalázatos, durva tréfa. Csókom a küldöm a Julikának, és megkérdezem. Jézus, na hát! Ezt azonnal elmondom neki,
barátom, hogy fog örülni neki. Mégis hallottál. Megmondom neki, hogy maga fia megkéri a kezét, ami roppant jól nevel dolog a maga részéről, én amondó vagyok. Kérem őt, hogy kérem őt, ma délután, Lőrinc baráthoz gyúlni. Vár rá egy gyúlás, és így is kérem. Ezt tedd el. Nem, uram, ne egy fivés. Hol, tedd el. Ma délután, ott lesz, ott lesz! Édes fiam! Áldjon meg az éj! De halljad! Na, mondjad, Dada! Az én után a legendivalóbb teremtés Istenet tanítom. Akkor még ilyen kicsit ügyögő csöpség volt. Van a városban egy fiú, egy párnő nevezett, tehát az Fülik bele van magadottva a lányba. Azzal mérgesítem, hogy azt mondom neki, hogy a pár is az igazán neki való férfi, és akkor ezt mondom, hogy úgy elfejérjét, hogy olyan sápa tesz, mint a fal. A Romeo és a Rosemary nem ugyanabban a betűvel kezdődik? Ne, Dada, mind a kettő ugyanazzal. Azt a kutya mondja, ne bolondozzon már vele. Na hát az éjjulikám egy csodaszét költemény költött magáról, fiam, meg a Rosemaryból. Na hát azt hallanám. Mondd meg. Megmondom. Péter, gyerünk! Mondd meg neki. Legmagasabb hegyére a napi útnak, és 9-től délig, az 3 hosszú óra, mégse jött meg. Ha lelkes ifjú vér bugyogna benne, olyan gyorsan pattogna, mint a labda. Dada! Mi hír? Beszéltél vele? Na, mondd! Miért vágsz ilyen arcot? A rossz anyír vidáman add elő, ha jó, elrongod édes dalanát, ha ilyen fanyarképpel zenged el. Kifulladtam, hagyj békén kicsit. A hátam, jaj. A lábamat lejárt, jaj. Tiéd a hátam, híredért cserébe csak beszélj, kérlek, jó Dada, beszélj. Jézus, de sürgős csöppet várni tudsz. Hát nem látod, hogy elfogyott a szuflám? Hogy fogyhatott el, hogyha arra volt szuflád, hogy azt mondd, elfogyott a szuflád? Ne csigázz tovább, kérlek, jó vagy rossz vagy? Nincs neked szemed a férfiakhoz, Romeo! Eredj már! Mi? Dada! Ha már csinosabb kézű, mint akármelyik, és a lába is mondjuk formásabb, mint a többire, mert a keze, a lába, a termetem... Dodi! Azokra kászom is mazarolni. Nincs az okaival, látom már nélkülem megebédeltetek. Nem, nem! De ezt már tudtam eddig is. Azt mond, mit mond a házasság felől? Hogy fáj a fejem? Jaj, mindenem, sajog, gonosz lány, addig ízol, te még a futkosásban föl nem fordulok. Sajnálom, hogy nem érzed jól magad, de mondd, kérlek, jó Dada, mit üzen Romeo? Azt üzeni, mint kedves finom úr, igen, jól nevelt, jó kép, hol van az anyád? Hol az anyád? Azt üzeni, mint finom, kedves úr, hogy hol van az anyám? Na nézze meg az ember, máskor futkosra hírek ér fakad. Egy szót sem értek! Mit mond? Mit mond? Lőrinc baráthoz menj sietve. Ott vár rád egy férj, egy feleség.
napot, Szent Atyám! Üdvözletem, Lerója Rómeó helyettem is. Az ég ügyünkre kedvezőt tekintsen, és később se vessen árnyat rá a gyász. Amen. Az Úr e megszentelt helyén. Kettőtöket most összeadlak én. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amiképpen a mennyben, azonképpen itt a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, amiképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, most és mindörökkön örökké. Ámen. Menjünk innen, Merkúció, könyörgöm. Itt könnyű kapuletbe botlan is, ha egymás dobogunk, összetűzünk, mert tűz a nap, s ilyenkor forra vér. Te se vagy külön, mint az a fickó, aki a kocsmába besétál, lecsapja az asztalra a kardját, és azt mondja, hogy Isten őriz, hogy szükségem legyen rád. De aligan túl a második körön, már rádja is elő, hogy szeretek remagolja vele a pincért. Ilyen volnék én. Ugyan már! Benne vagy mindig egy kis Portáliában, mint bárki más Itáliában. És hogy egyszer elveszted a fejed, akkor más is elveszíti a fejét. Úgy? Úgy. Hát a kettő volna belőled. Egy sem maradna, mert az egyik a másikat azonnal megölné. Te beletődsz abba is, aki feltör egy magyarót. Mert neked is két magyarót van. A mindenség itt! Itt vannak a kapulete! A semmiség itt! És akkor mi van? Jó, hogy meg véd magad.
téged soha nem sértettelek meg. Sőt, jobban szeretem, hogy képzelni merheted. Kapulett. Ez a nép drágább nekem, mint a saját. Békülj meg velem! Mesterem, itt vagy meg a csúvás! Hát futni hagynál ezt a macska, Jancsi! Tibát, te patkányhajház! Hova mész? Mit akarsz? Semmi! Csupán egyet kilenc életekből! A ti is úgyis elmarom! A többi nyolcot aztán verem ki mellett! No! Kapd ki a kardot! Mielőtt legyisztom tanár! A farkot! Állok elébe! Tibát! Hol van a Dorinus? Memorio! Fogjuk le őket! Elkúció!
bérfürdőért hajam kik felelnek. Nem volja, ki kezdte? Beszélj! Rómeó, hangosan kiáltja a barátaim szét! És ott terem közöttük, de Tibát! A jó Merkúcióra vág, s az össze vagy! Rómeó szép szavakat csitított, de Tibát rá nem hallgatott! Egy mondták, hogy ez is ne hidd neki. Meghalt Tibát büntes, Rómeónak is meg kell halnia! Meghalt rokon a Merkúció is! Az ő drága vérállát kifizeti meg! Nem Rómeó! Ő Merkúció barátja volt. Csak azt tett, amit a törvény tett volna. Megölte Tibáltot! Te tettél száműzés a büntetése. Ha el nem hagyja Rómeó a várost, halálra jár! Halljátok, és vigyétek szépen hírt most. Gyilkossá lesz, ki felmenti a gyilkost! Ahol megszáll a nap, hogy köszönne ránk az este egy csapásra. Húzd össze függönyöt, szerelmes ég, a kandinak ne lássa Rómeó tárgyalatba lopva, mint szalad. Arcom karitjában verdes a vér. Jöjj, éj, jöjj, Rómeó, te nap az éjben! Csillogsz majd az este tollain, mint holló háton csillog szűzikó. Jöjj, fekete szemöldökű szelíd éj, hozd Rómeó! És hogyha meghalok, vidd őt, és rajzold ki apró csillagokból. Olyan szép lesz az égbolt arca így, hogy mindenki az éjbe lesz szerelmes. És fittyet se hány a harsány napra többet! Megölték, vége, meghalt. Az ég? Ilyen gonosz? Az ég nem, az csak Rómeó. Ó, Rómeó, ugyan ki hitte volna róla? Rómeó! Miféle ördög vagy, hogy így gyötörsz? Pokolban zúgok ki minden szabad. Rómeó halott. Mondd, hogy az. És ez az az több mérget fecskendez belém, mint egy vipera tekintete nekem. Nincsen aztán, ha van ez az az tám, akit szeretek. Nem néz többet az rám. Mondd az, ha halott, és mondd nem, ha nem. Egy szótól függ további életem. Láttam a sebet két saját szememmel, Istenem. Azon a szép mellkason. Ott fekszik holtan vérbe fagyva. Jaj, ott fekszik hamszürkén véresen. Mindenet csupa vér. Ne vedd fel! Csukor le két szemben, több irányás! Testem, hogy hol volt? Újra, hol volt?
ember. Miért éltem meg, hogy holtan lássalak? Milyen vihar söpört végig itt Rómeó halott, és meghalt Tibált is? Tibált halott! Száműzték Rómeót! Ő, Tibált gyilkos, a száműzve lett! Szörnyű vétkük. Tibát halott. Száműzték Rómeót. Száműzték. Ez a szó. Száműzés! Ezer Tibáltot ölnek. Öcs Tibált halála. Elég gyász magában is. De ha az undok gyásznak társaság kell, s csak más jajokkal érzi jól magát, miért nem követte azt, hogy Tibált halott az, hogy apád, anyád halott? Vagy mind a kettő? Mi szokottabb gyászt váltott volna ki, de Tibált halott, s mint egy ráadásként száműzték Rómeót ez. Ez annyi, mint apát, anyát, Tibáltot, Rómeót, Júliát megölték, mint halottak. Apám, anyám, hol vannak, mondd a... Tibált sebét könnyűtnek árja mossa. Oda mindent, nem elviséljen? Jó. Csak menj szobádba. Elhozom neked. El, Rómeódat. Még az sem annyira, csak ezt a szót nem mond, hogy száműzetés. Csak Veronából száműzött a herceg. Nyugodj bele, hisz tágas a világ. Veron a falai túl nincs világ. Csak purgatórium van kín, pokol. Innen üzel a világból, üzel vagyis megjön. Ez itt a mennyországban Júlia lakik. És kutya, macska, egér. És minden gyarló kis teremény itt él a mennyben, és láthatja őt. De Rómeó nem. Nem volt más méreg éles tél, amit megforgathattál volna benne inkább. Csak ez! Száműzetés! Ha? Száműzetés! Te lázas őrült! Engedj szólni! Ez a bölcsességetek! Ha nem születtem Júliát! Ha nem ötletek, hogy válaszol, nem fogjuk is egy ítéletet! Nem használ, nem segít, nem mond tovább! Ó, Róma! Nem tudsz beszélni arra, hogy nem érzel! Na majd szerelmes leszel! Thank you.
meggyőződ leszel, mint én. Akkor majd tépek a magad. Akkor majd beszélhetsz. Akkor majd földre megteszed magad, akár én, hogy a sírhelyedről mérletet vagy én! Kelj fel! Kopognak! Hallod, kopognak? Ki az? Kelj fel, ahol elfognak! Pia! Állj fel! Puss! Puss szobába! Jövök! Jövök! Jövök már, jövök! Merre van Romeo? Álljon fel! Legyen férfi! Hallod? Ő érdekelj föl, Júliádért, Romeo! Ó, Romeo, a halál nem a vég. Júliáról beszélsz. Orban él. És engem aljas gyilkosnak hiszel. Hogy van? Mit mond elrejtett szeretnénkből, elrejtett asszony? Semmit sem szól. Csak sír és zokog. Tibát kiáltja, aztán Romeo, és újra csak zokog. Ha ez a név egy halálos fegyver volna, és Júliát ezt találná el, mintha ez a név végzett volna Tibáltal. Mondd, atyám. Testünk gorosz kis porcikája adott a nevemnek, mondd meg! Tibát! Hát... Férfi vagy te! Tibát gyilkosa! Öngyilkos leszel! És feleséged gyilkosa is! Azzal, hogy magadat a pokorra juttatod! Térj végre ezhez! Hisz él Júliát! Kiért halálodon voltál nem olyan rég! Ölj neki! Majdnem megölt Tibát! De te ölted meg őt! Hát ölj neki! A törvény haláltól kirád, de megszánt és számrizött csupán! Hát örülj neki! Örülj neki! Örülj neki! Örülj neki! Na menj! Mász föl szerelmed ablakába, mint Bertben volt, és nyújts vigaszt neki. De távozz mielőtt az őrség felállt. Másként nem tudsz átjutni, van tovább. Te, Dada, menj előre! Kérd meg úrnőd, ügyeljen rá, hogy mind aludjanak. A bánat úgyis altatószerük. Megy hozzá, Romeo. Jaj, elhallgattam volna holnapig a jó tanácsokat. Mennyit tanultam? Jó. Mindegy, szólok Juliának, hogy jön Romeo! Későre jár. És ne feled, vagy menj mielőtt az őrség felállt, vagy hajnalban lopózz el, álruhában, és Mantovában húzzad meg magad. A házasságot majd napvilágra hozzuk, és kegyelmet kérünk a hercegtől is. És én majd valahogy hírt adok mindig, minden szerencsés fordulatra. Későre jár. Isten áldjon. Téged is áldjon. Mindig is barát.
beszélni a nagy fejetlenségben, itt uram. Tudod, Tibártot ő nagyon szerette, mint én. Tehát nem élhetünk örökké. Késő van. Nem jön már ma este le. Ha nem volnál a vendégem, bizisten már én is ágyba bújtam volna rég. Nagy Búk idején nem szívesen látott vendég a Búk. Csók Júliának. Hát adjuk. S reggel megtudom, hogy érez. Túlságosan be van gubozva most. Értem. Jó itt. Páris úrfél! Én biztosítok arra, hogy tiéd Júlián szívesen átfűj. Engedni fog szabadnak, sosz, tudom. Te menj be hozzá, mikor este drágám és Páris fiú szerelmét tárd el, és mondd meg, hogy szerdán. Figyelsz, te rám! Szerdán! Milyen nap van? Hétfő. Hétfő. Jó, szerda túl közel van. Legyen csütörtök, ezt mondd meg neki, hogy csütörtök, ha hozzá megy a grófhoz. Nagy feneket nem kell épülni neki, Tibált jóformán ki sem ürítja. Még közönösnek tartanak, te látod, ha már is túl nagy dárító csapunk. Elég meghívni fél tucat barátot, és kész. Nos, csütörtök, megfele? Uram, bár holnap volna már csütörtök. Jó, akkor csütörtököt mondok. Nem is tartóztatlak akkor. Lefekvés előtt nézd be Júliához, és kész is felült az esküvőre asszony. Viszlát, uram. Hálószobámba fényt! A mindenit. Olyan későre jár, hogy lassan hívhatjuk korámnak is. Mennem kell érni, hogy meghalnom, mit kell. Maradj még! Nincs okot sietni. Jó. Csak fogjanak el, csak üljenek meg, nem bánom. Ha így kívánom, így döntött Júlia, hát jöjjön rá. Na édes, jó lesz itt. Nincs még itt a reggel. Itt van. Kell sietve. Menj el, ez a pocsirta, az csattog, csak így hamis bűsértő, rossz rékácsolással menj. Egyre jobban kiderül az ég. Mi sok egyetek. Júlia, anyád hát a szobát felett van. Megvírod, légy is sem mondom.
halljak róla minden nap, minden órát. Ez már egy perc is oly sok napból áll. Ilyen időszámítás szerint én azt mondom, hogy leszek, mire újra látnak. Igen. Mit gondolsz, találkozunk mi még? Romeo! Ahogy így holtra váltan láttalak itt engem, olyan balsejtelen gyötör, mintha egy sír mélyén feküdnél. Igve. Kevéske sírás nagy szívet mutat, de sok sírás kevéske észre van. Nos, örvendetet sírt hozok neked, gondos apád van gyermeked. Most csütörtök az ágyonkor a reggel az ifjú délceg, gazdag és nemes pális grófnak Szent Péter templomába lehezte majd boldog mennyasszonya. Nem! Szent Péterre és a templomára én nem leszek boldog mennyasszonya. Én nem értem ezt a kapkodást. Legyen férjem az, ki még meg se kért. Apámnak, kérlek, mondd meg te, anyám, nem megyek férjhez én! Majd ha igen, nem leszek a gyűlölt Romeo, én párizsi esküszöm! Páncélom, így mondom! Így jön apám! Mondd meg neki magad! Majd meglátjuk, hogyan fogadja ezt! Asszony, döntésünket tudattad már vele? Igen. Nem kér belőle, köszönjük. Vár sírjához menne férve ez a bolond. Én? Mi? Nem. Nem se köszönni? Nincs megtisztelve, nem hálás nekünk, hogy méltatlan leány létére lehetünk egy ilyen retonőlegényt neki? Hálás vagyok! De... megtisztelve nem! Nem tisztel meg, mint gyűlölök, mi rossz! Miért? Tisztelés, hálás, de mégis hálás, és mégsem tisztel. Na hát, hogy ne tisztelek nekem, csak hord az éládel csütörtökön Szent Péter templomába Párizs úrral. Vagy láncra verve visznek én oda! Kontrolj te! Tisztelek meg! Hé, haraszed! Érdemel a könyörgök jó atyám, haraszed! Érdessenek meg! Azt mondom, leány, ott lesz egy csütörtök, amely te veszed van a lélekkel! Ez jó csak! Hagyjál meg én, hogy bántuk, hogy az én nem áldott meg csak egy gyerekkel. Túl sok ez az egy is már lát! Ez lábás! Hová álltottál? Gyerekkel! Tartsam évek, és hallottam! Tartsd a szám! Nem mondtam semmi rosszat én! Már szólni sem szabad! Kusadjál! Uram, ne körüldjél! A szentséget! Szét is roppanok. Megmondom, mi lesz. A lányom atyát kérdez még a grófhoz, ha nem vagy a lányom. És felőlem tököly meg az utcán, kordulj koplá, ide nem jössz, hajj meg, elhagyottam. Ezen gondolkozzál! És semmit nem kapsz. Nem ismernek én. Nem tréfálok, arra mérget vehetsz. Anyám! Kérlek! Hallod el ezt, hozzám ne szólj, úgy sem felelek, mert nincs mit mondanom. Tégy, amit akarsz. Tégy.
vigasztaló szabad. Rómeót számízték. Hát vissza ő nem jön kérdőre vonni téged. Jobban jársz, ha hozzám így a grófhoz. Talán jobb parti ez a második, mint volt az első, vagy ha mégsem. Az első lényegében már halott. Csodálatos vigaszt nyújtottak. Menj, mondd meg apámnak, hogy szenvedek, mert apámat igazságtalanul bántottam meg. Elmegyek Lőrinc baráthoz, mert szívem nehéz, meggyónom vétkemet és feloldozását nyerek. Megyek, megy! Apósom kapulet kívánja így, s Erad sietség engem nem zavar. De uram, nem tudja, hogy a hölgy hogy érez. Nem tiszta így az ügy. Nem vállalja. Tibát halálán vég nélkül zokog. Nem udvarolta már sokat neki. A gyászházába vírus nem kacsint be. De atyám, atya úgy ítéli károsult bánatának adját magát, és házasságunk bölcsen sürgeti. Hogy gátat szabjon a könnyár vizének, mit a magány csak duzzaszt. De talán a társaság segít, hogy elapadjon. Most látja már, hogy miért kell úgy sietni. Bár azt ne látnám, késlekedni miért kell. De nézd, építjön a kisasszony! Nézd, hagyjál! Boldogság látnom földjen! Feleség. Leszek már egyszer boldog feleség. Az lesz ön csütörtöktől fogva. Kincsen. Lesz, ami lesz. A többét tudja Isten. Most Gyondi jött a paphoz, kedvesem. Önnek kéne gyondom, ha felelnék erre. Azt se hallgassál majd, hogy szeret. Meggyógyom önnek, hogy szeretem őt. Hogy szeret engem, azt pedig neki. Lehet-e többet ér úgy, mintha itt szemtől szembe, arcába mondanám, atyám, ráérsz kicsit? Van most időd? Vagy este jöjjek vissza inkább hozzád? Kérem, uram, magunkra hagynom inket. Isten ments, hogy a gyónást megzavarjon. Júlia, ott leszek csütörtökön. Egy csókot addig tartsa meg. Lemond, atyám, hogy te már tudtál erről. Csak azt mondd, hogy tudsz tenni ellene. A bölcsességed rajta nem segít, akkor... Mi Rómeó és Simoni másik kézbe kényszerek. Vagy hű szíve fordulna hűtlenül más szív felé. Ez itt. Végezz velük! Lányom, megállj! Talán látok itt reményt. De oly borzalmas végrehajtani, mint amilyen borzalmas, amitől megóv. Ha el vagy számva rá, hogy megölt magad inkább, mint csak, hogy hozzámegy Párizshoz, úgy elkerülni szégyenet. Tám képes vagy arra is, hogy a halálnak torkában néz, s úgy szökj előle meg. Ha erre kész vagy, akkor van megoldás. Mondd. Inkább, mint Párizsé legyek, hogy magamat vesem.
torkok között, vagy rekesz vérző torkú medvék közé, vagy zárj egy csontkamrába éjszaka, ahol barna csontok sárgult kaponyák és lábszárak zörögnek mindenütt, vagy mondd, hogy frissen ásott sírban mássz a bomló tetem mellé feküdni be, bármit, mitől reszkedtem halva és gond nélkül megteszek most. Most, menj már is! Egyezd belé, hogy bár is nőről megyek! Holnap már szerda van! Maradj este szobádban egyedül! Dadát se hagyd, hogy ott legyen veled! Ha nem tart vissza a női gyengeség, és nem félsz a tettet végrehajtani! Hajtsd fel az áttetsző italt. Ereidben szétárad azonnal egy hideg, hódító anyag, mitől a szívverés eláll. Se lehelet, se hő. Nem jelzi semmi majd, hogy élsz. Szád és arcod rózsája elfakul, és bezárul két szemednek ablaka, mintha az élet napja ég neki. Nem mozdul egy tagot se. Mind kihűl. És a halálhoz hasonló állapot úgy, 42 órán át fog tartani. Majd, mint egy édes álomból, felébredsz. Eközben én, mielőtt még föleszmélsz, levélben értesítem Rómeót, ki én nyomban eljön érted. És ő meg én, megvárjuk, még fölébredsz. És még az éjjel elszöktet. Már tovább. Rómeó. Barát cselből adott.
szépen kioltsam, hogy meg ne szégyenüljön, mert előbb már Rómeóval összeeskedett. Félek, hogy így van. Bár tudom, hogy nem így van. És ha a sírban hová letesznek feleszméret, mielőtt Rómeó megérkezik, megfulladni ott a sírban, nem kapva levegőt, hogy úgy talál, megfojtva, holtan a sztár Rómeó. És ha túl is élem, mi lesz? Ha az éj és halál víziója együtt egy ilyen rendmentő helyen egy kriptában? Ahol sok száz évek óta temetve fekszik minden felmenőn és szörgő csúcsuk egymáson hever, ahol még zölden és oszladozva fekszik, ti bárt Kristenben, nem? Babrálva ősök csontjai, szép apám lábszár csontjával ott. Nem locsatom ki, lázas vagy vele? Ébresztő, ébredt kisasszony, talpra kismennyasszony. Na, meg sem ugrasz. Jó. Aludj le, mert már ma este aludni úgysem az Pársis úrfő mellett, arról tesző. Isten bocsássanak, hogy ilyet mondok. Hűdemléljen alszik. Jó, elvisz ágyal együtt is a gróf. Felböktös majd az éjjel. Nem igaz? Mi? Hát ruhástól? Fel kell, hogy keltsenek, Júlia. Kisasszony. Júlikám, asszonyom. Szent Isten jéghideg, mered minden tagja. Nem ver a szív. Sírnom kéne, hogy megnél, mint a kín. Üvöltenék, de tartomra forra szó. Hol a mennyasszony? Kész az indulásra? Indulni kész, de visszatérni nem. Fiam, az esküvő előtti éjjel, a halál hátra rád.
meghalt a lányom. Az volt a célotok, hogy boldoguljon. Hogy jusson minél magasabbra föl. És most zokogtok, mikor végre boldog, és a fellegek felé a mennybe ért. Akkor temetés lesz esküvőhelyen. A nászinduló helyet szóljon gyászra, és lakodalom helyett tort ülünk. A lázdalból gyászdal lesz, a megyasszonyi koszorúból halotti koszorú, és minden fehérből jaj, fekete lesz. Uram, ne többet! Fogadjátok el az ég akaratát, s készüljetek e szép halottat sírjához kísérni. Titeket az ég úgy látom nem szeret, pedig senki, senkit hiába nem tett. Hoztál nekem híreket Lőrinc barátom. Hogy van Júlia? És az apám? De hogy van Júlia? Hát ha ő boldog, akkor én is az. Júlia már boldog. Kapulet kriptában van a teste, és a lelke már az angyalok. Sólyatok, ti csillagok! Megyek. Te velem jössz. Ma este már Veronában leszek. Kérlek, ne tegyél semmit eztelen felindulásból. Lőrinc baráttól nincs nekem lenni? Nincs, nincs. Na annyi baj legyen. Induljunk. Ma este már nálad leszek. Lőrinc barát! Testvérem Szent Ferencben. Te agyasz! János barát, itt megjöttél! Mit üzent már tovább Rómeó, vagy hogyha írt? Mutasd a levelet! Választottam magamnak utitársat, szabály szerint egy betegápoló barátot rendünkből, el is kísért, de azt hitték a város őrei, hogy mindketten olyan helyről jövünk, ahol Pest is dúl, a fertőző ragály. Nem engedtek, karanténba zártak, és nem hagyták, hogy folytassuk utunkat. Hiába is siettem volna Mantovába én. Hé, Patikus! Mi vagy? Mit akarsz? Kivitte akkor el a levelet. Itt van minden pénzek. Hadd jel nekem egy biztos mérget, ami az eredben azonnal szírva, hogy összerült egy pont után az életünk jó. Sorkából a lélegzet kiszáll. Kivitte akkor el a levelet? Nem tudtam elvitetni senkivel. Itt van, sem hozzád visszaküldeni. Úgy féltek ők a fertőzés veszélytől. Félsz meg, Kali! Szemed kopog, látszik, hogy éhezel. Nyomor, galázat, lóg, hátulom! A világ nem barátja, sem a törvény! A szegény ember késztesebb, nem az! Hát hátát, vedd el! Légy gazdagabb! Végzetes bal szerencse! Nem szegénység úr. Köszönöm. Nem volt egy szép levél, de égető és életbe vágó volt a tartalom. Nagy bajt okozhat, hogy célhoz nem ért. Köszönjük, veszem meg, nem szíved. Menj most, barátom. Nekem sietnem kell, nehogy olaj is későn érjek el. Megyek, testvérem. Kedvem veszem a kármébe. Sajtól, volna már busz életek. Ez egy csapásra leterít. Egyedül kell a kriptájához mennem. Még 3 óra és Júlia felébred. El kell rejtenem. Még megemlén a férje. Halott leányt, kit eltemettek. Élve. Szerelmemhez jöjj velem, te szem. Hol nem méred. De áldomás leszel. Thank you.
minden nap frisset hintette rád. Ha elfogy, könnyed hullat majd a kín. Így gyászolok már mindig. Minden este virág és könyhul majd a drága testre. Te vagy! Nem elég! Meggyalázni jössz még holtában is! Add fel magad, vagy meg kell halnod itt! Menekülj, élni! És majd mesélt, hogy egy űrútot kaptál még egy esélyt! Hiába is nekelsz! Nem érdekel! Törvény elég fogsz állni, halott gyalázom! Még nem volt elég! A bal sors napjai. Veled fekszem itt mindenekre majd. És elázom a csillagok igáját a testemre. Gyorsan, mire jó patikus? Acsó! Elmegy az élet.
méreggel ölted meg magad. Mind megittad, nekem semmit se hagytál. Szádol, talán még egy csepp méreg maradt, mi engem meggyógyít örökre már. Bevégzi azt, mit nem tett a csókja. Uram, e halott fiú, férje Júliának, és e halott leány, Rómeó hitvese, én adtam őket össze aznap, mikor Tibát meghalt, és az ifjú férj, jól tudod, urak, száműzetésbe kényszerült etet miatt. Júlia ő érte sírt, és nem Tibátért. Ó, Capulet! Te erővel adtad volna Párizshoz a lányod, ezért jött hozzám sírva Júlia, és kért! Könyörgött, hogy segítsek én! Ne kelljen kétszer férhez mennie! Altatószert adtam hát a lánynak. Magam kevertem be is váltaszer, és tetszalottá tette Júliát. Levelet írtam gyorsan Rómeónak, hogy szökjön vissza, és még ma éjjel. Mert elmúlik a szer hatása most. Mentse ki sírjából az asszonyát, de uram! Feltartóztatták a hírvívőmet, János barátot, sőt, tegnap este levelemet visszahozta. Így az órán, mikor Júliának ébredni kellett, magam jöttem kivenni őt a síkból. Azt hittem. Cellámban rejtem el, majd még Rómeónak újra üzenek. De látom. Mindenről lekésztem. Az én hibám. Legyen az én életem az áldozat. Sújtson le rám a törvény teljes szignál. Mi szent embernek ismerünk, atyám! Capulet, Montagu! Látjátok-e?
Itt tartó viszályokat az ég szellemmel így tüntette meg. Én kérdőt kérdeztettem, mert elküldtem arcodat! Megbűnöttünk mind. Kegyetlen reggel virrad Neronára, búzs, béke tükrözi, barul teget. Nincs ezzel még egy ászos ül lezárva. Kikegyelmet kap majd kikötelet. Mert hullva hull a könyvnek zápora. Hogy meghalt Rómeó és Júlia!